Egyetlen ember volt csak, akitől még a római birodalom is rettegett. Egy hadvezér, akinek a neve hallatán városok ürültek ki, és seregek fordultak vissza harc nélkül. Ő volt Attila. De vajon tényleg csak egy kegyetlen hódító volt? Vagy egy zseniális stratéga, aki pontosan tudta, hogyan használja ki a római birodalom gyengeségeit? Ebben a videóban megnézzük, hogyan emelkedett fel a semmiből, mi volt a sikerének titka, és mi vezetett a bukásához, amikor már szinte egész Európa az ő kezében volt. És azt is megvizsgáljuk, kik voltak valójában a hunok, azok a harcosok, akik fél Európát rettegésben tartották. A hunok eredete belső Ázsiába vezethető vissza. Olyan távoli sztyeppékről jöttek, ahol a végtelen füves síkság találkozik az éggel, ahol szinte állandóan fúj a szél, ahol a túlélés nem választás, hanem az ösztönön múlik. Hosszú vándorlás után nagyjából a 4.-5. században értek Európában, és gyorsan hatalmas befolyást szereztek. Nomád nép volt. Életüket a lovaikon töltötték. Azokon harcoltak, és azokon utaztak. Képesek voltak nagyobb távolságokat megtenni, gyorsak voltak, kiszámíthatatlanok és könyörtelen harcosok. Már a puszta megjelenésük is rettegést keltett. Attila ebbe a világba született valamikor a 4. század végén, vagy az 5. század elején. A pontos dátumot nem ismerjük, és talán már ez is jelzi, mennyire ködbe burkolózik az élete. Az apja, Mundzuk, nem volt király, viszont a hun elithez tartozott. Attila így már fiatalon közel került a hatalomhoz. Gyerekkora sem hasonlított egyetlen korabeli római vagy germán herceg életéhez sem. Nem palotákban nőtt fel, hanem a nyeregben. Mint minden hun fiatal, ő is korán megtanult lovagolni, íjjal lőni, és ami talán a legfontosabb, túlélni. De mindez kevés lett volna egy ekkora hatalom vezetéséhez és seregei irányításához. Attila nem egyszerűen harcos volt. Már egészen fiatalon megmutatkozott benne valami, ami megkülönböztette a kortársaitól. Éles elméje, remek stratégiai érzéke és egyfajta hideg türelme. De a hatalomhoz vezető út számára sem volt egyszerű. A hun birodalmat Attila nagybátyjai, Oktár és Rua irányították. Amikor egyik nagybátyja, Rua meghalt, a hatalom Attilára és testvérére, Bledára szállt. Attól kezdve együtt uralkodtak, legalábbis eleinte. A hunok életében ez az időszak különösen fontos volt. Ekkor már olyan komoly katonai erőnek számítottak Európában, hogy a kelet-római birodalom, más néven Bizánc, hatalmas adót fizetett, hogy elkerülje pusztító támadásukat. Ez nem csupán hadisharc volt, hanem inkább a béke ára. Attila és Bleda jól kihasználták ezt. Követeket küldtek és tárgyaltak, de ha kellett, fenyegettek, ha pedig mindez kevés volt, akkor támadtak. Ez a jól működő, kettős uralmi rendszer nem tartott örökké. Valamikor 445 körül Attila testvére, Bleda meghalt. A források a körülményekben nem egyértelműek. Egyesek szerint Attila ölhette meg, mások szerint természetes halált halt. Az igazság valószínűleg már sohasem fog kiderülni. Egy dolog azonban biztos. Attila ettől kezdve egyedül uralkodott, és ekkor kezdődött igazán a hunok felemelkedése. Attila nem egyszerűen csak folytatta azt, amit elődei elkezdtek, hanem még magasabb szintre emelte. Mikor egy személyben a hatalomra került, a hunok már komoly erőt képviseltek, de ő volt az, aki igazán félelmetessé tette őket. Egyesítette a törzseket, és egyetlen közös cél felé vezette őket, a római világ megrendítésére. Zsenialitása abban rejlett, hogy kiváló érzékkel képes volt különböző törzseket a hatalma alatt összefogni.
Meghagyta a helyi vezetők hatalmát, ha azok szövetségesé lettek és adót fizettek. Voltak olyanok is, akik nem önként csatlakoztak, hanem a túlélésük érdekében hajoltak meg a hatalmas katonai erő előtt. A törzsi vezetők a zsákmányból részesedést kaptak, ami biztosította a hűségüket. Attila karizmatikus személyisége által képes volt végigvinni akaratát minden körülmények között. A kiváló vezetés mellett a hunok kiemelkedtek katonai téren is. Hadviselésük kulcsa a mobilitás volt. A hun lovas íjászok villámgyorsan mozogtak, váratlanul megjelentek, támadtak, majd ugyanolyan hirtelen el is tűntek. Nem ragaszkodtak a hagyományos csatákhoz. Nem követték a szabályokat, és éppen ezen kiszámíthatatlanságuk miatt voltak olyan veszélyesek. Attila azonban nem csak harcolt. Ha kedvező volt a helyzet, és lehetőség volt rá, akkor tárgyalt is. Pontosan tudta, mikor kell erőt mutatnia, és mikor lehet pénzt követelni. A rómaiak pedig egyre nagyobb összegeket fizettek neki. Aranyat, árut, sőt még menekülteket is ki kellett szolgáltatniuk. De Attila nem elégedett meg ezzel. Először a kelet-római birodalom ellen fordult. A Balkán városai egymás után estek el. Erődök, mely addig bevehetetlennek tűntek, megadták magukat, vagy elpusztultak. A római hadsereg gyakran tehetetlen volt a hunok gyors és brutális támadásaival szemben. 447-ben az Utus Foi csata során rómaiak megpróbáltak megállítani őt, de súlyos vereséget szenvedtek. A hunok tovább pusztították a Balkánt, falvak égtek, városok omlottak össze, és a birodalom keleti része megremegett. A győzelmek után Attila serege elérte Konstantinápoly határát is. Sok történész szerint ez lett volna az egyik legnagyobb esély, hogy a kelet-római birodalom fővárosát megtámadja és akár el is foglalja. De a hunok nem tudták, vagy nem is akarták teljesen kihasználni a helyzetet. Lényegesen kedvezőbb volt ezen a ponton megegyezni. Második Theodosius kelet-római császár békeajánlata hatalmas adó formájában igen kedvező volt a hunoknak. Ostromgépek nélkül az erős fallal védett város legyőzése még a hunoknak is nehéz feladat lett volna. A császár által fizetett rendszeres adó sokkal kedvezőbb gazdasági szempontból, mint egy elhúzódó vagy akár sikertelen ostrom, ami a hunok hírnevének is ártott volna. Mindamellett a hatalmas sereg ellátása is egyre nehézkesebb volt, és ők is szenvedtek veszteséget. Mindezt mérlegelve Attila tehát visszavonult. Felmerül a kérdés, mi lett volna, ha Attila mégiscsak megtámadja, vagy elfoglalja Konstantinápolyt? A kelet-római birodalom bukása? 451-ben Honória, nyugat-római társcsászárné elküldte Gyűrűjét Attilának, aki ezt házassági ajánlatként értelmezte, és hozományként Gallia tartományt kérte. Ezt Honória testvére, Valentinianus császár megtagadta, Honóriát pedig eltüntette a színről. Mindamellett még az addigi rendszeres adófizetést is beszüntette. Mindezek együttesen Gallia elleni támadásra késztették Attilát. 30-50 ezer fős sereget indított Galliába, mely osztrogótokból, gepidákból, frankokból, burgundokból, szkírekből, helurokból és más germán népcsoportokból állt. Attila seregét csak kis létszámú honlovasság kísérte, mivel a főerők a Kaukázusban harcoltak az örmények oldalán a perzsák ellen. A kis létszámú honlovasság azonban nem tudta kellően kihasználni sajátos harcmodorát a mellettük harcoló lomha germán csapatok mellett. Attila ellen egy római germán szövetség állt, melyet Aetius vezetett. Szövetséget kötöttek a vizigótokkal, élükön Teodorik királlyal, valamint más germán népekkel, így létszámuk hasonló lehetett Attiláéhoz,
nagyjából 30-50 ezer fő. Az egyesített erők sikeresen állították meg Attila előrenyomulását, aki csapataival az egésznapos harc után szekértáborába vonult vissza. A katalóniumi csata kimenetele végzetes is lehetett volna a hunoknak, de Altius, a rómaiak vezetője végső roham előtt meggyőzte a meghalt vizigót király fiát, Torismudot, hogy haladéktalanul térjen vissza Toulouse-ba, és érvényesítse a korona utáni igényét. Altius úgy érezte, hogy a hun sereg legyőzésével a vizigótok túlságosan megerősödnének, ezért inkább a végső összecsapás elkerülése mellett döntött. A csatának így nem volt tényleges győztese, viszont a hunokat megállították. Mivel a Gallia elleni hadjárat nem hozott egyértelmű sikert, ezért egy évvel később, 452-ben Attila Itália városait támadta meg. Aquileia városát hosszú ellenállás után foglalták el, és szinte teljesen el is pusztították. Ezen kívül több Itália várost is elfoglaltak, vagy egyszerűen csak megadták magukat a hunoknak. A pusztítás hatalmas volt. Városok égtek le, a lakosság menekülni kényszerült. De ekkor történt valami különös. Attila megállt. Nem vonult tovább Róma felé, vagy legalábbis nem pusztította el. A legenda szerint találkozott első Leó pápával, aki rábeszélte a visszavonulásra. Ennek okai különbözőek lehettek. Feltehetőleg Attila ekkor már elérte célját az itáliai hadjárattal, és megmutatta a hunok igazi erejét. Nyugat-római birodalom ekkor már gyenge volt, és katonai eszközökkel képtelen lett volna megállítani a hun betörést. A visszavonulás mellett szólt az is, hogy a sereg ellátási nehézségekkel küzdhetett. Ez vonatkozik mind a harcosok, mind a lovak tekintetében. Az is lehetséges, hogy járványok jelentek meg. Az okokat biztosan nem tudhatjuk. A lényeg az, hogy Attila és a hunok megmutatták igazi katonai erejüket. Ezzel véget ért utolsó nagy hadjárata. Attila birodalma ekkor érte el a csúcspontját. Európa nagy része félt tőle, és a római világ folyamatosan nyomás alatt állt. Egy évvel később, 453-ban saját esküvőjén tartott lakomát. Új feleségét, a germán származású Ildikót vette el. Uralkodóhoz illő pompás esemény volt, hajnalig tartó mulatozással. Miután mindenki sok alkoholt fogyasztott, Attila lefeküdt aludni. Álmából viszont többet már nem ébredt fel. Külsérelmi nyomokat kerestek, de nem találtak rajta. Viszont véres volt a teste, amit feltehetően orrvérzés vagy belső vérzés okozhatott, és így fulladt meg. Vannak, akik mérgezésre gyanakodtak, mely szerint jövendő felesége mérget csepegtetett a fülébe. Esetleg ellenségei akarták így eltenni a lába alól, vagy egyszerűen csak az alkohol ártott meg? Soha nem derült ki az igazság. Halálával véget ért egy korszak, mely mély nyomot hagyott az emberiség történelmében. Ha alaposan megvizsgáljuk, Attila sikerei nem pusztán a katonai erején múlt. Megértette és tudatosan használta az elrettentés erejét. A sikerért nem mindig kellett harcolnia. Elég volt, ha az ellenség elhitte, hogy legyőzhetetlen. Ez a pszichológiai fölény gyakran többet ért, mint bármely csata. Emellett kiválóan használta ki az ellenfél gyengeségeit is. A római birodalom már nem volt az a legyőzhetetlen hatalom, ami egykoron, és Attila pontosan látta ezt, és kihasználta a lehetőséget. Fiai képtelenek voltak nyomdokaiba lépni. Hamarosan kiderült, hogy apjuk karizmatikus képességei nélkül a hun birodalom nem tudja megőrizni egységét. A germánok hamarosan fellázadtak, majd kedvenc fia és örököse Ellák 453-ban elesett az ellenük vívott csatában. Másik fia, Dengizic a birodalom keleti részén próbált sikereket elérni, de ő is odaveszett egy ütközetben 469-ben. Harmadik fia, Ernák
okosan felismerte, hogy megváltoztak az erőviszonyok, így ő kisebb huncsoportok vezetője lett a Fekete-tenger térségében. A zseniális vezér által felépített hatalmas birodalom fokozatosan szétesett, mert nem akadt olyan tehetséges utód, aki képes lett volna egyben tartani a hatalmat. Neve viszont örökre megmaradt a történelemben, mint az egyik legnagyobb és legrettegettebb birodalom uralkodója, aki valaha is élt. Ha tetszett ez a videó, lájkoljad és iratkozz fel a csatornámra, ha szívesen fogadnál még hasonló tartalmakat.